Miért ne add oda a DNS-edet? Ebben a videóban erről lesz szó. Sokan nem tudják megmagyarázni, de érzik, hogy a DNS-ük nem egyszerű adat. Valami nagyon személyes, családi, valami testi-lelki lenyomat, amit nem szívesen adnak ki a kezükből. Ebben a videóban lesz összeesküvés elmélet is, de az összeesküvés elméletek általában igazak. Csak úgy lehet ellehetetleníteni őket, hogy csinálni kell másik néhány összeesküvés elméletet, ami nem igaz, ezeket össze kell kutyulni, és akkor a végén az ember csak legyint már arra is, ami az igazi volt. Manapság nagyon divatosak a lakossági DNS-tesztek, amelyek családfakutatással is foglalkoznak. Ilyen a 23andMe, vagy a 23 és én, mit mond rólam a DNS-em típusú cég, ami onnan kapta a nevét, hogy 23 kromoszómapárunk van. Ők kutatnak származást, rokonokat, bizonyos egészségügyi hajlamokat, tulajdonságokat, az illető beküldi a nyálmintáját, ők pedig genetikai elemzést csinálnak róla. Aztán ott van a másik cég, az Ancestry.com, akiknek azt az alcímet adhatnánk a cégüknek, hogy kik voltak az őseim. Ha a Facebookot nézed, biztos találkoztál már velük, ők konkrétan Ancestry.com, a családfakutatók. Ezek a cégek több mint 10 évvel ezelőtt jelentek meg, és mindenki nagyon lelkes volt. Sokan gondolták, hogy érdekes lenne tudni a származásomat, de sok emberben meg pont az ellenkezője történt meg, hogy behúzták a kéziféket, és úgy érezték, hogy ők semmiképpen nem fogják odaadni önként a DNS-üket. Sokan ráéreztek arra, hogy itt vérvonalakat fognak vadászni, leszármazási vonalakat fognak keresni. Na, nézzük, miért legyünk nagyon óvatosak ezekkel a cégekkel. Ezek a cégek nagyon érzékeny, személyes adatokat, genetikai információkat kezelnek. A genetikai információ személyes adat, és a felhasználó kérheti a DNS adatainak vagy a fiókjának a törlését, bár bizonyos jogi vagy kutatási helyzeteknél lehetnek kivételek. A 23 és én cégnél egyébként volt egy adatvédelmi aggodalom, erre majd részletesen ki fogok térni. Egy csődeljárás is tartozik ehhez az ügyhöz, nagyon csalafinták. Akkor kezdjük is a 23 és én céggel, mert nagyon sokat elárul róluk, hogy kik a tulajdonosok. A 23 és én tulajdonosa Anne Wojcicki, aki Sergey Brin felesége, Sergey Brin a Google társalapítója, ám 2025-ben csődbe mentek ez a cég. Először megszereztek egy csomó DNS-t, utána meg rendkívül kényelmes módon csődbe mentek, mert valamilyen adatszivárgás történt náluk. Emiatt leestek a részvényeik, persze már eleve veszteségesek voltak, miután bedőlt a cég, fillérekért eladták. Aztán megvette őket egy szervezet, amely meg az ő tulajdonukban van. Tehát tulajdonképpen csődbe vitték, aztán pedig visszavásároltak egy non-profit cégen keresztül a saját cégüket. Valójában nem is történt igazi tulajdonosváltás. Na de nézzük, hogy a másik genetikai cég az kié. Hát a Blackstone, ami nagyobb, mint a BlackRock. Tehát ilyen nagy fejesek birtokolják tulajdonképpen az összes DNS-t. És mi a céljuk? Nemrég lehetett olvasni az újságokban, hogy tulajdonképpen a CIA is használta ezeket az adatokat, és méghozzá arra, és ez az összeesküvés elmélet része, hogy hibrid DNS-eket keressenek. Ugye a hibridek azok, akik több faj keveredéséből keletkező emberek, most ebben a videóban őket hívjuk hibrideknek. Kerestek még nordikus embereket, vagy idegen vérvonalakat, tehát tulajdonképpen idegen DNS-t kerestek emberekben. És miért is tették ezt? Hogy felkutassanak különböző hibrid vérvonalakat, vagy lemásolják őket, vagy megfigyeljék ezeket a vérvonalakat, vagy megöljék ezeket az embereket, vagy csak kövessék ezeket a hibrideket. Amennyiben klónozásra használják a DNS-ünket, akkor mire használják a klónokat? Ugye felmerül mindnyájunkban a kérdés. Létezik a szabad akarat és az önként beleegyezés törvénye. Ők azt akarják, hogy mi beleegyezzünk a DNS-ünk odaadásába, és akkor tulajdonképpen áldásunkat adtuk arra, hogy ők végül is azt csináljanak a DNS-ünkkel, amit akarnak. Nagyon rafináltan intézték ezt a DNS begyűjtést, önként adtuk oda,
és még fizettünk is érte, hogy az övék legyen, és ők vizsgálódhassanak. Sok internetes kommentelő nagyon intuitívan ráérzett arra, hogy itt valami csúnyaság van a történetben, és könyörögtek a barátnaiknak, a családtagjaiknak, hogy ne tegyék ezt, ne szolgáltassák be önként dalolva a DNS-üket. Sokan valahogy megsejtették, hogy itt valami aljas dolog forog kockán. Tehát, ahogy említettem, a Földön létezik a közzétételi kötelezettség és a szabad akarat, illetve a be nem avatkozás törvénye. Ezért minden beavatkozásukat az ember szabad akaratába nyilvánosságra kell hozniuk, be kell mutatni, illetve kell a beleegyezésünket kérni. Újabban az a baj, hogy a közönösség is beleegyezésnek számít. Milyen egyszerű, milyen csodás ilyen szolgáltatást nyújtani, ahol felkutatják például a családfádat, megnézik a genetikai hajlamaidat, még szívesen fizetsz is érte, remek a marketing, és aztán mi önként és dalolva odajárulunk hozzájuk, hogy vizsgálják át a DNS-ünket. Sőt, ahogy mondtam, még fizetünk is érte, vagyis mi finanszírozzuk a kísérletet. A közzétételi kötelezettségnek pedig úgy szoktak eleget tenni, hogy például filmekben tájékoztatnak bennünket az éppen folyó gazságaikról. Akkor felteszem a kérdést, hogy hogyan nem vesszük ezeket mégsem észre? Hát azért, mert nagyon trükkösen csinálják. Például előáll egy kiszivárogtató ember, és ők hagyják, hogy kiteregessen valami disznóságot. Ezzel ki is pipálták a közzétételi kötelezettséget. Aztán jön még gyorsan 20 másik kiszivárogtató, akiknek fizetnek, vagy kényszerítik őket, ők ellentétesen fognak az igazságról majd beszélni, vagy egy kicsit csúsztatnak rajta, vagy ellehetetlenítik azt a közzétevőt, aki az eredeti állítást tette. Lesz köztük néhány, aki egy kicsit majd habókosnak fog látszani, és a végén mindnyájan azt gondoljuk, jaj, hogy ezek beszélnek itt össze-vissza. Eleinte mindenkit beszippant a téma, de aztán pedig összezavarodunk a sok ellentétes információ között, és a végén már azt gondoljuk magunkba, hogy itt már nem lehet hinni senkinek, elengeded és akkor feladod. Ezekre a közzétételekre filmeket is használnak. Egy-egy film csak a valóságnak egy pici szeletét bontja ki, és a nézőknek több filmből, akár rajzfilmekből is kell összeállítani a teljes képet. Előfordul, hogy a valóságot ábrázoló filmet készítenek, de aztán ugyanúgy, mint az előbb a közzétételnél, gyártanak mellé jó néhányat, amellyel összezavarnak bennünket. Az egyik filmet bugyutára fogják csinálni, a másikban lesznek valódi tartalmak, de belerejtenek egy csomó mondjuk hülyeséget is. Végül ők mossák a kezeiket, hiszen ők közreadták, mit művelnek, mi viszont válogassuk, hogy melyik az ocsú és melyik a pejva. De mi végül is a DNS-tesztről akartunk beszélni. Térjünk vissza a DNS-tesztekhez. Erre most bővebben nem fogok kitérni, bár engem nagyon érdekel ez a téma, de az ember körülbelül 20 különböző fajnak a keveredése. Vannak földön kívüli fajok is ezek között. A mesterséges evolúciónk az még nem ért véget, még most is csinálják ezt a mondjuk úgy, hogy faji boszorkánykonyhát, vagy faji munkálkodást. Mindent megtesznek azért, hogy ne tudjuk, hogy hibrid faj vagyunk, ezt mindenképpen el kell, hogy titkolják előttünk, amelyben egyrészt benne van ennek a galaxisnak és az univerzumnak a legmagasabb rezgésű, legfejlettebb DNS-e is, ezt jó lenne, ha te nem tudnád, de egyébként a legalacsonyabb rezgésű DNS-e is ott van bennünk. Például a reptilián vagy hüllő DNS, a hüllőagyunk elnevezése is elárulja ezt egyébként. Ha mindezt mi tudatosan tudnánk, akkor ráébredhetnénk arra, hogy milyen erősek vagyunk, és ez a világ egészen másképpen néz neki. Nagyon érdekes, hogy az emberek a DNS-ükben eltérő arányban tartalmaznak különböző származásokat. Egyeseknek a normálisnál nagyobb a nordikus, vagy a plejádi DNS-e, másoknak meg magasabb a reptilián DNS-e. Ez az utóbbi általában a
királyi családokra jellemző, szó szerint vérvonalban akarják tartani a királyi családokat. Az illuminátusok, vagy nevezzük őket háttérhatalmaknak, olyan tagokat keresnek maguk közé, akiknek magas a reptilián DNS-e. Tehát sokszor a világ vezetői magas reptilián DNS adaggal vagy részaránnyal rendelkeznek. Na nézzük, hogy az ilyen hírekre, amikor ilyeneket lehet hallani a médiában, hogyan szoktak reagálni az emberek. Én kommenteket olvastam, és csináltam egy összegzést erről. Az emberek egy része ösztönösen bizalmatlan a DNS-tesztek iránt, erről beszéltem az elején. Sokan számolnak be arról, hogy már régóta szerették volna megcsinálni ennél a két cégnél, vagy valami hasonló cégnél ezt a tesztet, de valami egyszer csak úgy beléjük állt, és azt mondták, hogy ezt most nem engedhetem. Volt egy rossz érzésük, nem bíztak benne, és az egész testük azt mondta, hogy nem. Az emberek miután hallottak erről a témáról, kifejezetten megkönnyebbülést éreztek, mert ez az információ megerősítette bennük, amit már korábban is éreztek. Több ember úgy érezte, hogy megerősödött az identitás azáltal, hogy ő jól érzékelte, hogy itt valami disznóság zajlik, hogy én nem vagyok bolond. Milyen jó, hogy hallgattam a megérzéseimre. Lehet, hogy te is azok közé tartozol, aki egy ilyen DNS tesztről szóló filmet hát nem fog tökéletes adatvédelmi közlésként olvasni vagy nézni, de mégis tudod, hogy igaz, ami itt elhangzik, és ezek után sokkal jobban fogsz hallgatni arra a belső hangra, az intuitív veszélyérzetedre. Az embereknek egy másik csoportja, az pedig fél a genetikai adatoknak konkrétan az eladásától, az üzleti felhasználástól. Többen attól tartanak, hogy a DNS információkat a cégek eladják, továbbadják egy harmadik félnek, jó pénzt keresnek vele, és különösen gyakori félelem, hogy a biztosító társaságok, milyen érdekes, a biztosító társaságok genetikai kockázatok alapján fogják felemelni például a díjakat, és akár meg is tagadhatják egyesektől az ellátást, mert hát látják, hogy milyen problémás DNS-sel rendelkeznek. Az adatvédelmi félelem nem csak DNS cégekre vonatkozik, hanem tágabb értelemben is. Többen párhuzamot vontak például a közösségi média, a marketing cégek, az online adatgyűjtés, a mesterséges intelligencia között, hiszen az emberek folyamatosan adatot adnak át magukról, akkor is, amikor az AI-t használják, akkor is, amikor egy videót megnéznek a közösségi médiában, válaszolnak egy marketinges felmérésre. Tehát akár a DNS is olyan, mint egy információgyűjtés, amelyből a cégek profitálnak, miközben azok, akik szolgáltatják a DNS-t, azok se kontrollt, se részesedést nem kapnak ebből. Tehát a DNS-teszt egy nagyobb bizalmi válságnak a jelképe is tudna lenni, hogy az adatainkat mindenhol gyűjtik, mindig eladják, és a borzasztóság, hogy a végén nem csak értünk, hanem ellenünk is felhasználják. Itt van még a kormányzati bizalmatlanság és a kontrollfélelem, az is egy domináns téma, hogy az emberek bizalmatlanok a kormányokkal szemben. Az emberek nem szívesen adják oda a DNS-üket egy kormánynak, főleg nem mondjuk az amerikai kormánynak, mert attól félnek, hogy az adatbázisok mögött valamilyen DNS-típusú követés fog majd megtörténni, és ellenőrzik a vérvonalakat, mert már azért sokakban felmerült az a gyanú, van abban valami igazság szerintük, hogy bizonyos csoportokat, családokat, embereket genetikai alapon lehet azonosítani, és ez már nem csak adatvédelem, hanem ösztönösen és logikusan is érzékeljük, hogy a genetikai információ hatalmi eszköz. Tehát az ébredő emberek jó része a DNS adatokat nem semleges egészségügyi vagy családkutatási információnak látja, hanem potenciális hatalmi és kontrolleszköznek. De ott vannak a vérvizsgálatok, a laborok, az orvosi minták körüli aggodalmak is. A DNS-tesztek témája gyorsan kitágul egy ilyen beszélgetés során, és elkezdünk arról is beszélgetni, hogy hát ott vannak a vérvizsgálatok.
Többen felvethetik, hogy ha valaki bármikor az élete során vért adott, akár egy laborban, orvosnál, kórházban, akkor abból akár DNS információ is kinyerhető. És itt nem csak a családfa kutató tesztekről van szó, hanem bármikor, bárhol leadott vérről. És mi van a csecsemőknek a kórházi vérvételével? Mi történik az újszülöttektől levett vérmintákkal? Például a méhlepénnyel, a szülési anyaggal, az őssejtek témájával. És mi van a csecsemők kórházi vérvételével? Mi történik az újszülöttektől levett vérmintákkal? Ide kapcsolódik a méhlepény kérdése, a szülési anyag, meg az őssejtek témája is. Beszéltem már olyannal, aki megtartotta a méhlepényét, mert valahogy el tudta ezt intézni. Egyesek szerint egyébként ezeket az anyagokat nem dobják ki, hanem nagyon is értékesek, és csinálnak vele valamit. Vagyis, ha egyszer valaki ráébred a DNS tesztekben rejlő lehetőségekről, akkor az ébersége és a gyanakvása kiterjedhet az egész egészségügyi rendszerre. A kevésbé birka természetű emberek most már minden biológiai mintaadásban potenciális adatvesztést látnak. Szerintetek például, amikor nem is mondom a járványnak a nevét, a mintaadást kellett csinálni, nem volt gyanús? Mindenki emlékszik még azt, hogy szinte agyig feldugták azt a mintavevő pálcikát, ami rendkívül kellemetlen is volt. Vajon miért kellett ilyen kegyetlen módon mintát venni fertőzésgyanús emberektől? És akkor nézzünk még egy másik szempontot. Az embereknek az is problémája lehet, amiatt dühösek, amiatt aggódnak, hogy egy családtagjuk már megcsináltatta a DNS-tesztet. Ez azért fontos, mert a DNS nem csak egyéni adatként jelenik meg, hanem családi adatként is. Ha egy testvér, szülő vagy rokon feltöltötte a genetikai adatait, az közvetetten más családtagokra is információt adhat. Például érezheti azt valaki, hogy a testvére döntése miatt, aki feltérképezte a családfáját, annak szüksége lett volna, hogy az ő jóváhagyását is kérje. Mások szerint meg egyetlen rokon döntése az egész családfát láthatóvá teszi. Szóval szinte már lassan sehova nem tudunk elbújni, mindent fognak tudni rólunk, akkor is, ha nem mi adtunk genetikai mintát. Akkor tegyük föl a kérdést, mert megjelenik bennünk ez a mélyebb etikai kérdés, hogy vajon a DNS-teszthez való hozzájárulás csak az egyén döntése, vagy akár a családtagokat is érinti? A DNS-teszteket már sokan megbánták, akik megcsinálták. Többen bevállalják, hogy korábban már elvégezték a DNS-tesztet, és most utólag megbánták. Ma azt mondják magukról, hogy ja Istenem, olyan hülye voltam, de nekik is érdemes egyébként tudatosítaniuk magukban, hogy egyrészt ez egy természetes vágy volt, hogy meg akarták ismerni a saját származásaikat, rá akartak lelni a rokonaikra. Másrészt gondoljunk arra is, milyen alaposan kifundálták mindezt a háttérhatalom szereplői. Persze a kérdés árnyaltabb, hiszen a DNS-teszteknek van pozitív oldala is. Például előfordul, hogy néhányan ez alapján találtak rá a féltestvérükre. Ha ez így történt, akkor szerintem ez egy csodálatos dolog, és ezért nehéz ebben a kérdésben bölcsen jól beállni, mert a DNS-nek a feltérképezése meg tudása az szenzációs dolog lehetne. De aztán mindig minden elromlódik azáltal, hogy korrumpálódnak az ebben résztvevők, például azok, akik a DNS birtokába jutnak. Tehát összefoglalva ezt a részt, a közösség nem teljesen egységesen szokta elutasítani a DNS-teszteket, hiszen nagyon sokan hasznosnak tartják az eredményt, de utólag azért felmerülhet bennük némi aggodalom, kétség, főleg, hogyha a tudomásukra jut, hogy miket csinálnak a DNS-sel. Vannak olyan szakemberek, akik kutatólaborban dolgoznak, és ők is azt mondják, hogy soha nem csináltatnának ilyen tesztet. Néha azok is félnek ezektől, akik belülről látják ezt a folyamatot.
Egyes emberek nem adatvédelmi szempontból, hanem spirituális szempontból és összeesküvés szempontból keretezik a DNS történetét, hiszen ők bennük automatikusan megjelenik a tudásuk a vérvonalakról. Szerintük a DNS meg a vérvonalak a lelkek vagy a földi küldetés azonosítására is használható. Elmesélek nektek egy gyík DNS történetet. A sok félelem mellett találkoztam ezzel a sztorival, többen nevettek azon a történeten, hogy valaki állítólag elküldte a gyíkjának a DNS mintáját, vagyis a hüllőjének a DNS mintáját egy tesztcéghez, és emberi származási eredményt kapott vissza. Ilyen kis humor azért oldani szokta ennek a témának a feszültségét, de közben mégiscsak erősödik bennünk a szkepszis, hogy hát akkor mennyire megbízható egy DNS-teszt, hogyha a gyík kapott egy emberi tesztelést, vagy egy emberi eredményt. A poém mögött az az üzenet húzódik meg számomra, hogy ezek a rendszerek talán nem is olyan pontosak, vagy megbízhatóak, mint állítják. Nézzünk egy másik szempontot is, a félelem szempontját. Egyesek szerint ez a hozzáállás, hogy félünk attól, hogy a DNS-ünkkel mit csinálnak, táplálja a negatív erőket. Tehát, ha összefoglalom, hogy hogyan állnak az emberek a DNS-tesztekhez, akkor egy része, a nagyobb része szerintem mélyen bizalmatlan a DNS-tesztekkel kapcsolatban, meg a genetikai adatgyűjtésekkel, laborokkal, kormányokkal, nagyvállalatokkal szemben, és a leggyakoribb érzelemreakció nem a kíváncsiság, hanem a gyanakvás, vagy a megbánás, hogy miért is tettem, vagy a megkönnyebbülés, hogy nem csináltam meg ezt a tesztet. Mindig is rossz érzésem volt ezzel kapcsolatban, most viszont megerősítést kaptam. Jó, hogy hallgattam a megérzéseimre, a megbánás, bárcsak ne csináltam volna meg, a dű, hogy a családtagom megtette, és ez engem is érintett, de nem kérdeztek meg róla, a félelem, hogy mi történik az én DNS-emmel, az összetartozás érzés, hogy jaj, de jó, hogy nem vagyok egyedül, más is gondolkozik ezen, és a spirituális jelentés tulajdonítás, vagyis hogy a DNS az több, mint biológia. Tehát, ahogy kezdtem ezt a témát, sokan nem tudják megmagyarázni miért, de érzik, hogy a DNS-ük nem egyszerű adat, valami nagyon személyes, családi, lelki, a testi dolog, egy olyan lenyomat, amit nem szívesen adnak ki a kezükből. Tehát, ahogy a videómat is kezdtem, sokan nem tudják megmagyarázni, de ösztönösen érzik, hogy a DNS-ük nem egyszerű adat, hanem valami nagyon személyes, családi, testi és lelki lenyomat, amit érthető módon nem szívesen adnak ki a kezükből. És ha ezután a videóm után megváltozik a külsőm, akkor tudd, hogy nem gondolkoztam plastikai műtéten. Ha azt hallottad rólam, hogy öngyilkos lettem, akkor tudd, hogy nem tervezek ilyesmit, mert kitűnő érzelmi és tudati állapotban vagyok. Remélem tetszett ez a videó, jövök ezzel a témával, nem csak a DNS-sel, de mondjuk úgy, hogy összeesküvés elméletnek álcázott témákkal, ahol igyekszem megtalálni azt az összeesküvést, ami igaz. Iratkozz fel a csatornámra!